Doboz otthon. Bejön B. Kezében bicikli, egyik kereke hiányzik. A kormányon necben két sörös üveg lóg. A csomagtartón nagy kartondoboz. B. Tanácstalankodik, hová is tegye a biciklit. Na igen, jaja, hely, az még van. Csak az a rossz, hogy szerte szét. Az ember nem tudja egy helyre hozni a helyeket, amelyekre szüksége van. Az ágy elválaszt. Habozik, hogy letegye a biciklit az ágyra. Nem, ez nem lesz jó. A bicikli az ágyon, fáradt és szomorú kép. Vigyesz rá valami címet, mondjuk, hogy az út vége, és már is sírva fakadsz. Mi pedig elhatároztuk, ugye, hogy ma este jól érezzük magunkat. Kinyitjuk a söröcskéket. Vannak ám olyan napok, amik miatt érdemes élni. A Reménység lakótelep kukájában találtam egy félig teli sprét és három teljesen ehető babfőzeli kolbásztal konzervet. A szabatosság csak jövőre fog lejárni. Na de most hol a papucsom? Tényleg, hol a papucsom? A biciklit az ágyra teszi, a papucsát keresi az ágy alatt. Ez egy csótány! Na de hova a csudába tettem a papucsom, hogy az Isten verné meg? Agyon csapja a csótányt. Ha volna Isten, nem lennének csótányok. És nem lenne az a valaki se, aki elcsavarta az én igazi anim fejét, hogy a fene enné meg. Mi a csodát talált benne? Kultúrát talán? Ha leül egy étterembe az asztalhoz a fogvájóval, vagy ki tudja még, mivel piszkálja a körmét. A kultúrált emberek a fogvájóval általában a fogukat piszkálják. A szocializmus idején, amikor még nem volt elég fogvájó, persze gyufát használtunk. A biciklit a falnak támasztja, a dobozt fölteszi az ágyra. Egy felfújható szexbabát vesz ki belőle, és elkezdi fújni, de kelt mint fent, az nem nagyon akar felfújódni. Jézusom, hogy ülsz? Emeld fel a lábad legalább. Most miért hagyod így el magad? Na. Fel a fejjel. Na, ne nézz rám ilyen bűntudatosan. Mert mit számít az, hogy nem vagy Pamela Anderson? Csak egy közönséges ember. Nagy dolog. Bárkivel megesik. Gond nélkül nincsen élet. Még a nagy Michelangelónak is volt már bocsánat hasmenése. Talán éppen egy romlott tojástól. Bocsánat. Mi? Micsoda? Az időtől vagy így elkámpicsorodva. Igen, csak megy az idő, megy. De ez nem a te gondod, hanem az orosz arisztokráciájé. Olvass a Csehovot, ha nekem nem hiszel. Ott tévelyeg nála az arisztokrácia, mint egy fejevesztett légy, és jaj, veszik el, hogy semmit se csinálunk. Na persze neked nincs ilyen gondod, mert te nem vagy fejevesztett légy. A fejed még a nyakadon van, és tévelygés nélkül le tudsz szállni, mondjuk a Heathrow repülőtéren. Nem szükséges megkérdezned az irányító tornyot. Hé, haver, merre is van az a Heathrow repülőtér? Vagy? Hát akár egy dinnyére is leszállhatsz. Azzal meg persze az a baj, mármint hogy a dinnyével, hogy kiderülhet róla, hogy tök. De, amit lehet tenni? Ilyen az élet. A jó tököt arról lehet megismerni, hogy megeszik a disznók. Ha szerencséd van, előtte még persze ki tud venni belőle a magokat. Megpirítod a sütőben, teletömöd vele a zsebed, és ösztönösen elindulsz keletre, ahogy a halak indulnak ösztönösen kivetni ikráikat. Szétveted lábad a főtéren, mint egy villanyoszlop. Tudod, az a fából készült, amelyik... Hát ilyen erős gyantaszagot áraszt. Vasútállomás, katona búcsúztatás és édes álomszagát. Egyik kezeddel a lábad közét vakarod, a másikkal haigálod a szádba a magokat. Köpködsz körbe-körbe, míg lassan el nem merülsz a tökmag héj hegyében. De ez alatt már észrevett a fehér nép, és jelzi, hogy a világon mindennél épp a tökmagot szereti. Jó, várj egy kicsit.
Odavisz egy zacskó tökmagot, kezdi hámozni, és nagy élvezettel dugdossa a baba szájába. Az este valahol vendégségben voltam, az asztalon földi magyaró volt. Ne aggódj, téged is elviszlek majd vendégségbe. Nem rejtegetlek ám itt az emberek előtt. Bemutatlak a társadalomnak. A társadalom nagyon meg fog örülni az olyan babácskának, mint amilyen te vagy. Jézusom, csak legalább vegyél föl valamit. Na. Ott ül tehát a társadalom az asztal körül, magyarót rákcsál. Ismerkedjenek meg, ő, Ani. A társadalom nyomban értékeli az új pinát, és nyálát csurgatja. De angol társaságnak mutatja magát. Jaj, nagyon örülünk, hogy megismerhettük. Ó, ugye milyen szép nap. Apropó, ön golfozik? A barátaink most jöttek vissza Spanyolországból. Na hát, évszázados civilizáció. A magyar jó a viszkihez. Ki iszik sört? Egy, kettő, hát. Kisasszony. Kisasszony, kér egy kis söröcskét. Hm? És a társadalom már nyújtja feléd a mancsát, szemével végig tapogat. Erősítsétek fel a hangot, mondja a társadalom vezére. Hadd halljuk a sportot. Hol van az a távirányító? Az előbb még itt volt. Nőm azonban eltette, pedig megmondtam neki a mindenségit, hogy ne nyúljon hozzá. Tegeződjünk, ajánlja a társadalom, és egyre jobban tépi fel az abroncsot körülötted. És a társadalom már is levetkőztetett. Bizony. Jézusom! Na hát, micsoda katasztrófa, mutat a képernyőre a társadalom. Na de most hol van ez? Monte Carlo-ban? Nem, nem Monte Carlo, ez vagy Monza, vagy a Hungaroring. Én voltam már Magyarországon. Sok pénz van ebben a Forma 1-ben, mert ezt azért jobb, ha tőlem tudja. Nem értettem. Maga mivel foglalkozik? Megcsókolja a mellét. A whiskyhez legjobban a mogyoró megy. Nézze, drága, Párizsban 4 fok van. Párizsban szép a nyár, ugye? Én soha nem veszek pirított mogyorót, pedig mindig nyerset veszek, és én magam pirítom meg. Beteszem a sütőbe, és ameddig ez meg az, hip-hop már készen is van. Még egy kis söröcskét. Felkap egy bicikli pumpát, és pumpálni kezdi a szexbabát. Nézze, drága, én mérnök vagyok, de vállalkozásba kezdtem, mert hát ugye a mérnöki munkából megélni manapság. Jézusom, kicsit eláztattuk a terítőt. Só. A zsírosra sót kell szórni, a sört azt ki lehet mosni. Úgy látom, valaki igencsak szeretne sört inni. Vajon ki lehet az? Na ki? Alig, ha nem, a kisasszony. A pumpát a baba egy másik lyukába dugja. Ez a színész. Minden itt. Nem játszott egy színésznővel egy másik filmben is? Levágom a fejét az én drágámnak, mint egy tyúknak, hova a fészkes fenébe dughatta azt a rohadt távirányítót. De ha megtalálom, beledugom... Hadd ne mondjam, hogy mibe. Fokozatosan beljebb nyomul a szexbabába. Levágom a fejecskéjét, és fölszolgálom a társaságnak. Na de hová dughatta a pisztolyomat az anyja keservit? Ilyetten kijön a babából, öleli, simogatja, csókolja. Nem, ne félj, nem adlak neki, édesem. Nem adlak oda ennek a szerencsétlen társadalomnak, bármennyire is szeretnél hasznos lenni a számára. Más lehetőség is van, hogy boldog legyen az ember. Én, ne félj majd, én boldoggá teszlek. Csak hallgass rám, mit mondok neked, és boldog leszel. Semmi más nem kell tenned, azt mondod majd magadban. Hát bizony, egyszer velem is megeshet. Csak 24 órán belül kell elmondanod, de legalább 12 embernek, különben rábízod magad az árra. Sodorjon akár a nyál foszlányt, amit egy pattanásos tini pökött ki elefánt fogai között Budapesten, az Erzsébet hídról.
előbb azt kérdezed magadtól, minek is járok dolgozni. Másnap már be se mész. A következő héten már nem tudod, hogy csütörtök van-e, vagy vasárnap. Nagy dolog. Na és ha elfogy a fogkrém? Na, és ha elfogy a WC-papír? Annak a szukának meg egyáltalán nem kötöd az orrára. Az utcán már ott mész át, ahol jól esik, és azt hallhatod, hogy a modern medicina tehetetlen, hol meg azt, hogy nem az. Fölkap egy súlyzót, emelgeti, számol. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, nem. 8, 9, 10, 11, nem, hát nem bírom. 12, 13, 14, megőrülök a számoktól. 15, 16, pedig a számoktól nem kellene megőrülni. 17, 18, 19, mert itt vannak, és nekem nem hiányoznak. 20. Attól lehet megőrülni, ami hiányzik az embernek. 21. A kutya fáját. Mi akadályozza meg az én igazi animat, hogy végre fölemelje azt a rohadt telefont, és azt mondja, szia, mi van veled? Mesztelen revetkőzik, megy mosakszik egy lavorban, fürdőköpenybe bújik. Igen, jó érzés ám, amikor az ember megfürdött. Az első lépések, a bal lábbal előre, aztán a jobb, a bal meg egy lépésre mögötte. Na tessék, hát ez nem igaz, kezdek magamba beszélni. És a monológ az halál, vagy legalábbis egyenes út a halálhoz. Ahogy mondani szokás, velünk rossz. Nélkülünk meg még rosszabb, úgyhogy inkább amennyire lehet, kezdjünk valami párbeszédet. Beszélhetünk persze badarságokat is. Nincs jelentősége, miről beszélgetünk. Jelentősége annak van, hogy egyáltalán beszélgetünk. Na ne, mondj már valamit. Nem hagyhatsz ennyire magamra. Nekem? Nem. Nekem nincs mit mondanom. Nincs. Tessék. Igenis, nincs. Figyelj, ha én elhallgatod, tudod, mekkora csönd lesz? Szétrobban a fülünk a nagy csöndtől, és darabkái a világűrbe szállnak majd, mint valami olyan... Hogy is mondjam csak, Uramisten, most mit mondjak? Mit mondjak neked? Azt mondom, például, hogy legjobban fürödni szeretek. Mert fürdik is az ember, meg húgyodz is egyszerre, ugye? Ha mást... Jó, hát most mást, mi mást mondhatnék? Én jól vagyok. És te? Hogy vagy? Neki áll szendvicset készíteni. Alszol. És nem félsz, hogy rémeseket álmodsz? Jól van. Aludj csak. Mi mindent nem láttam én már álmomban, amit különben meg egyébként hogyan is láthatnék? Jól van, aludjál. Még mindig jobb, ha alszol, mint hogy hallgatsz. Oda kínálja a babának a szendvicset. Nem kérsz, tényleg? Jó, tudom, hogy torkig vagy a szendvicsekkel, de hát ez a helyzet. Se pénzem, se időm nincsen másra. Gyere, kérlek, ezt az egyet edd még meg. Holnap aztán majd kitalálok valamit. Majd holnap. Micsoda? Csak nem azt vetted a fejedbe, hogy éhség sztrájkot kezdesz? Rémes a tested, jobb, ha tőlem tudod. Hogy miért pont én fogtam ki egy ilyet? Azon kívül pedig nem csak szendvicset ettél ám. A citrom, a narancs, amikor tudod, beteg voltál, azt elfelejtetted. Antibiotikumok, C-vitamin, B-komplex, úgy bizony. Hát el is rösteheted magad egy kicsit. Neked nincs szükséged a szerelemre. Ebben az esetben pedig mi közünk van egymáshoz? Ebben az esetben
Tényleg jobb, ha külön válunk. Ah, így van. Én persze éreztem már az elején, hogy nem bírjuk ki sokáig együtt, de azért mégis. Mindez az egész egy rohadt szendvics miatt. Fonák ez azért valahogy, nem gondolod? Én másképp képzeltem el. A lövészárokban a hazáért. Vagy a kivégző osztag előtt az emberiség fényes eszméért, fehérinkben, nyakkendő nélkül. Szememen csak egy vörös kendő, vagy valami sejemsál, lehet akár pöttyös is. De vagy a színpadon, a legfontosabb mondat közepén. Jelgujev, add át a kardod! Sajnos, a dolgok nem tőlem függenek, hanem tőled. Hát ha nem, hát nem. Akkor megeszem én. Betömi a szendvicset a szájába. Hát az, mindenből semmi szörnyű. Rosszul lesz. A lavór fölé hajol. Ja Istenem, vagy a kenyértől, vagy a felvágottól. Valószínűleg azonban mindkettőtől, mert a dolgok összefüggenek. Ki van zárva, hogy a ruhám és a cipőm pocsék, a kenyér és a felvágott pedig ne legyen az. A szavak, amelyeket hallok, azok is romlottak. Elhányja magát. Aztán a babához fordul. Na most mi bajod van? Mi bajod van már megint? Most miért sírsz? Jön a nyár. Melegünk lesz. Bekapcsoljuk a ventilátort. Kinyitunk két söröcskét. Állunk csak az ablak előtt. Iszogatjuk söröcskéinket. És nézzük, hogyan sötétedik el az égbolt. El tudod képzelni? Jöhet ám az ősz is, meg a tél is. Jöhet. Jó. Majd szerelmeskedünk. Tudom, hogy úgyis azért vagy itt. Tudom, hogy csak azért vagy itt, hogy szerelmeskedjünk. Elkezdi szájjal felfújni a szexbabát. Számolja, mennyi levegőt fúj bele. Egy, kettő, három, négy, öt, hat, hét, nyolc, kilenc. Istenem, már megint a számok. 10, 11, 12, megőrülök a számoktól. 13, 14, 15. Az ég szerelmére. De mi akadályozza meg az én igazi animat, hogy fölvegye azt a rohadt telefont, és azt mondja, szia, hogy vagy? Bocsáss meg. Egy kompresszor csövet dug a babába, a baba fenyegetően telik meg levegővel a szeme előtt, és agyonnyomja. B. Meghal. Fordította Szondi György. Köszönöm.